Szervusztok! Ez lesz akkor az első ilyen instrukciós videó, vagy ilyen tanítási videó, hogy lehet igazán a belső világunkat és a külső világot átformálni. Az érzelmek, amiket érzünk, a félelmek, a szorongás, a fájdalom, a bűntudat, minden ilyen típusú negatív érzelem, az belülről jön a belső elmevilágunkból. És ez azért van, mert az elménk ez egy úgynevezett, egy ilyen ismétlő és felvevő gép. Bármi, ami eddig velünk történt, azt az elménk felvette. Ez olyan, mint egy szatellit felvevő, minden epizódot, még akkor is, ha nincs rá állítva a tévé, minden epizódot fölvesz, minden, ami velünk történt, minden érzelmet, minden hiedelmet, minden beszélgetést felvesz, és lejátsza újra és újra és újra. Tehát amikor mi valamiféle szorongást, vagy félelmet, vagy fájdalmat érzünk bent, az azért van, mert egy régebbi esemény, ami megoldatlanul maradt, az lejátszódik, plusz hozzáadódik a jelenben történő esemény. És emiatt most már gondolod, hogy itt van egy esemény, plusz hozzáadnak még a régebbi megoldatlan múltbeli események, és ezért van az, hogy ez ember előbb-utóbb, ahogy idősödik, egyre inkább így bezárul, mert egyre jobban fáj az élet. Egyre több minden így esik ránk, és nem tudjuk, hogy hova menjünk. És a megoldás az, hogy vissza kell menni a múltba, és át kell vizsgálni az eseményeket tüzetesen, de teljesen más szemszögből. Nem olyan szemszögből, mint bocsánat, annyira száraz a levegő, hogy ez hihetetlen. Egy pillanat. 10%-os a páratartalom itt Arizonában. Elmúlt most a monszun, és ilyenkor az embereknek kell egy hónap, míg átállnak, mert nagyon-nagyon-nagyon-nagyon irritálja a nyálkahártyát. Tehát az a lényeg, hogy amikor nekünk itt fáj valami, megijesztünk, félünk, nem tudjuk, hogy mit hoz a holnap, az azért is van, mert a múltból vannak bizonyos gyerekkori traumák, megoldatlan félelmek, stb., és ez mind megjelenik, az utazik az időbe velünk, és megjelenik a jelen pillanatban. A jelen pillanat az csak egy trigger, az csak egy felébresztő, egy újraébresztő, hogy mondjam, a manifestáció, vagy inkább egy ilyen mechanizmus, és amit érzünk itt, akkor általában próbálja az ember lélegzéssel, meg lélegző gyakorlatokkal valamilyen szinten csillapítani, de a legtöbb ember inkább elfojtja. A legrosszabb dolog, amit tudunk csinálni, az, hogy elfojtjuk a dolgokat, mert az elfojtásban igazán az történik, hogy megtagadunk valami részt az életből, megtagadjuk valamelyik részét a törzsfejlődésből, és az, amiatt később sokkal erőteljesebben fog mutatkozni. Jó? Tehát az a lényeg, hogy az elménkben, mint ez a felvevőgép, rengeteg minden van. És nem kell megijedni, mert ez nem arról szól, hogy Jézus Isten eszembe jut az, hogy ezt a kutyát megharaptam, azt is csináltam, ez nem arról szól. Ez arról szól, hogy minden memória, minden élmény, vagy minden emlék, minden élménynek van egy úgynevezett energetikai, egy érzelmi, és egy úgynevezett strukturális, úgy mondjam, lerakódása. És amikor valami nem ad jó érzést, az azért van, mert a lerakódások, ezek a komponensek rosszul vannak összerakva. És ezt bizonyos technikákkal szépen szét lehet így szedni, átvizsgálni, összerakjuk a képet, és teljesen elmúlik az összes negatív érzelem, fájdalom, stb. Jó? Tehát az a lényeg, hogy ez az elme munka, az nem volt előtérbe helyezve, mivel igazándiból ez az az egy dolog, ami eszméletlen és nagyon komoly erőre bír minket, mint emberek. És nem egy egyszerű valami, tehát nagyon komplex, egy nagyon-nagyon burjánz, egy millió részből álló, egy komplex gépezet az egész. Hála Istennek szépen kitanultam, tehát tudok segíteni, és azért mondtam ezt, mert a legtöbb ember szereti túl egyszerűsíteni. Ugyan már ez hülyeség, meditálj. Nem erről szól. Sokkal komolyabb, mint a meditáció. Sokkal precízebb. És majd csinálok több videót, nem akarok túl sok információt adni per videó, vagy videóként, mert akkor az is egy kicsit így túl sok lesz. De ennek van egy nagyon érdekes, egy nagyon egyszerűen követhető struktúrája. És azt szeretném még mondani, hogy én erről írtam egy könyvet 2015-ben, azt 2020-ban újraírtam,
A robertszentes.com weboldalon természetesen megtaláljátok, ott van a resources és a books, a könyvek alatt, az a neve, hogy Mastering Your Mind. Írtam egy másik könyvet is, az a neve, hogy Emerge and Thrive. Ez azt jelenti, hogy tárulj ki, nyílj meg, és legyél sikeres. Ez az új jövő, a elkövetkezendő világra szól, és a következő videón elmagyarázom, hogy az micsoda. Jó? Na, szép napot, szervusztok!